250 iskolás énekelte a Csini Baba filmzenéjéből kiragadott népszerű részletet élőzenekari kísérettel a Zenevilágnapján Pécsen. A PTE egyes számú gyakorló általános iskolájának felső tagozatos tanulói hetek óta készültek a flashmobbal, hogy rendhagyó módon ünnepelhessenek. Én mindenféle stílusú zenét szeretek, pörgőset, könnyebbet, komoly zenét, mindent. Nagyon tetszett nekem most ez a kis műsor. Régóta készülünk már rá, gyakoroljuk a dalokat, és szerintem nagyon jól sikerült. A filmzenére Sóbert Tamás és Rébék Nagy András énekzene szakos tanárról készítették fel a 250 felső tagozatos gyereket, a szöveget pedig aktualizálták. A pandémia nagyon keresztül húzta a számításainkat, és akkor úgy gondoltuk, hogy a pandémia egy ilyen tagolást jelent az életünkben, és teljesen másképpen a mai ifjúsághoz alkalmazkodva, mai kornak megfelelően igyekeztünk összeállítani a programot, és aktualizáltuk a Csini Baba című filmből az Évele Boldogant úgy, hogy énekelj boldogan, hogy erre biztassuk az iskolának a tanuló ifjúságát. Rébék Nagy András a másik énektanár, ő a fiatal generációt képviseli a zenei oktatásban. Mindig azt mondjuk a gyerekeknek, meg én is azt szoktam mondani neki, hogy mindenféle zenei korszak, tehát minden evőnek kell lenni, ezért az értékes és a kevésbé értékes zenek közül kell az értékeset választani, és erre neveljük és oktatjuk őket az énekórákon, úgyhogy most úgy gondoltuk, hogy ez a könnyű zene nagyon kell a léleknek. Az iskolában hagyománya van már a Zene Világnapjának megünneplésében. Az iskola vezetés minden újdonságot támogat. Nekünk szerencsére nagyon kreatív és innovatív kollégáink vannak, mi nagyon örülünk minden kezdeményezésnek, így ennek is. Tavaly, ahogy kollégáim elmondták, tavaly volt az első ilyen flashmob a Zenei Világnap alkalmából, akkor egy picit több volt benne a komoly zene, a népzene, most pedig a közös élmény miatt azt gondolták a kollégáim, és mi örömmel fogadtuk, és örömmel vettünk magunk is részt benne, hogy jó lesz ez a könnyű zene. És ha figyelték a szöveget, az énekelj boldogan szöveg hangzott el, és szerintem az arcokon látszott is, hogy boldogan énekeltek a gyerekeink. A hagyományos ünnepés keretén belül a flashmobot is előadták, amellyel a tavaly elkezdett új hagyományt tovább szeretnék vinni.